Kultúrák találkozása gasztronómiával, zenével és tánccal mottóval rendeztek színes fesztivált Nagynyárádon. A rendezvényen a roma, a német és a horvát népcsoportok nem csak zenei kultúrájukat ismertették meg egymással, hanem hagyományos ételeiket is elkészítették. A Művelődési Ház szabadtéri színpadán horvát fellépők is megmutatták tudásukat. Én 6 éves koromban kezdtem el táncolni, 29 évig táncoltam aktívan, és most 18 éve, hogy tanítom ezeket a gyerekeket. Mohácsi Sokacok Olvasőkörének gyermek és ifjúsági tánccsoport jött most el Nyáradra erre a gasztronómia és néptánc találkozóra. 2004-es tanévben kezdtünk el dolgozni, nyilván az akkori óvodások most már felnőttek, és most egy ilyen közép korosztályú csoporttal érkeztünk. Ma a Mohácsi Sokac táncokat fogunk táncolni, illetve Sopron környéki gradisjei táncokat. Van, aki horvát Sokac származású, így van a családban saját ruhája, illetve a Sokac kör is pályázatokon keresztül tudott ruhákat beszerezni, és azt kapják meg ilyen esetre a gyermekek. Most így a járvány elmúltával elég gyakorta, hála Istennek a tavalyi tanévet is végig tudtuk dolgozni, próbákkal és fellépésekkel is, és most szeptember óta próbálunk, és minden felkérésnek próbálunk eleget tenni. 12 éve táncolok, és hát a közösség a legjobb dolog szerintem. Minden sajátom. Ez például a dédmamámé volt az ingem. A szoknya az most lett varrat, hanem olyan rég, nővéremnek. Azon kívül a kötényem az új. És hát a bütykösömet pedig szintén a dédmamám csinálta. A programunk, vagy otthon is használjuk a nyelvet, a kultúra, az étkezésünkben is. Régóta táncolok, és igazából a közösséget szeretem nagyon. Már régóta is, 3 éves korom óta. Én is így a közösséget, meg a táncot is. 3 éves korom óta táncolok körülbelül. Sokat nemzetiségű is vagyok, és annak is vallom magam, és őrizzük a hagyományokat, ahogyan csak tudjuk. Busójáráskor beöltözök, és a tánccsoporttal együtt megyek mindenhova. A Sokac bab egy finom bableves, újabban babgulyás, melynek az az igazi különlegessége, ahogyan készül. Szükség van hozzá egy megfelelő, belső ívvel rendelkező cserépedényre, mely jól bírja a magas hőmérsékletet. Megint Sokac bab, a hagyományos milyenki, káposztás bab és töltött káposztalész, most 3 féle menü van. Köröm, láb, farok, füstölt dolog, kis füstölt csont, meg szalonna, sonka. Amikor ide jöttünk, először üsszük egy pálinkát, utána megrakjuk a tüzet, főtesszük, és várunk 4 órát, még kész lesz. Én ezt úgy láttam mástól, a nagyszüleim kemencében csinálták, így szabadtűzön nem. 5. alkalommal rendezték meg a nagynyárádi nemzetiségi gasztró találkozót a helyi önkormányzat és a Gandhi Gimnázium közhasznú non-profit Kft. Együttműködésének köszönhetően. A rendezvény célja ezúttal is a nemzetiségi gasztronómia és kultúra megismertetése és népszerűsítése volt. Azt mondhatom, hogy a felvidéki magyarság, a helyi svábság és nagyon kis részben horvát lakta településről beszélünk. A roma kultúra az megmaradt valamennyire, de nagyon kevés roma származású és cigányság van Nagynyárádon, de viszont ez a program, ami ma is megvalósult, ez a Pécsi Gandhi Gimnáziumon keresztül tudott megvalósulni. Egy együttműködésünk van, mert a korábbi években a falumúzeumunkat úgy sikerült felújítani, hogy a Gandhi Gimnáziumon keresztül tudtunk felújítási támogatást szerezni, és ezáltal volt velük egy közös együttműködésünk 5 éven keresztül. Ez lejárt 2020-ban. És akkor abban állapodtunk meg, hogy annyira jó együttműködünk, és tényleg annyira támogatják ők az összes kultúrát, tehát ők nem csak a roma származásokat, épp úgy a németeket, és épp úgy a horvátokat, vagy épp úgy a magyarokat is támogatják, hogy megmaradt ez a jó viszony, ez az együttműködés, és azt mondom, hogy gyümölcsöző, látható a mai programon is, hogy hozták az ő kultúráikat, mi is beletettük a kis németünket, fognak jönni Mohácsról a Sokac néptáncokkal, és az ételekben is vissza fog tükröződni, hogy van a romáknak a cigány kultúrás lecsójuk, a sávételek, a magyarok, a Sokacok, minden megtalálható. A rendezvényre az Újpetrai Német Hagyományőrző Egyesület tánccsoportja is elfogadta a meghívást. Ők sváb táncokkal készültek.